A legtöbb férfi megpróbál bókokat tenni a nőknek, de szinte mindig rosszul csinálják. Szavaik gyengék, felejthetőek és kétségbeesetten hangzanak. A nő hallja, hogy olyan gyönyörű vagy csodálatos vagy, és talán udvariasan elmosolyodik, de ezek a bókok másodpercek alatt eltűnnek az elméjéből. Nem ragadnak meg, mert általánosak, kiszámíthatóak, és ami a legrosszabb, piedesztálra emelik, miközben úgy teszel, mintha a te elismeréséért könyörögnél. De mi lenne, ha csak 3 egyszerű dolgot mondhatnál, amit újra és újra lejátszana a fejében? Mi lenne, ha a szavaid arra késztetnék, hogy elképzeljen, akarjon, szüksége legyen rád, még akkor is, ha nem vagy ott? Ez nem gicses beszólásokról vagy üres hízelgésről szól. Arról van szó, hogy úgy beszélj, hogy az valami mélyen benne rejlő dologgal kapcsolódjon úgy, ahogyan csak az érzelmileg megalapozott, csendes magabiztossággal viselkedő férfiak képesek. Férfiak, akik nem kergetik a másikat, hanem természetes módon vonják magukra a figyelmet, mert már csak a jelenlétük is vonza. Kezdjük a kemény igazsággal arról, hogy miért nem működik a legtöbb bók. Amikor a legtöbb férfi megdicsér egy nőt, az azért van, mert akar valamit, azt akarják, hogy a nő kedvelje, hogy felfigyeljen rá, hogy figyelmet szenteljen neki. És ez át is jön. Tökéletes vagy csodálatos vagy, kijelentés szépen hangzik, de üres. Azt mutatja, hogy megpróbálod megnyerni a figyelmét, hogy az elismerésre vágysz, és ez megöli a vonzalmat. A nők nem akarnak piedesztálra kerülni. Azt akarják, hogy valóban lássák őket, nem pedig azt, hogy trófeaként dicsérjék őket. Az igazi vonzalom akkor történik, amikor egy nő úgy érzi, hogy te vagy a fölnyeremény. Amikor a figyelmed kiérdemeltnek, ritkanak és erőteljesnek érződik. Amikor az erő és az érzelmi kontroll helyéről bókolsz neki, nem a szükségből. Képzeld el Marcus Aureliust, a sztoikus császárt. Soha nem könyörgött, hogy meghallgassa vagy megértse. Megfigyelt, kevesebbet beszélt, és amikor megszólalt, szavainak súlya volt. Ilyen energiával kellene rendelkezniük a bókjaidnak. Jutalomnak kellene érződniük, nem pedig stratégiának. Mielőtt bármit is mondanál, kérdezd meg magadtól, miért bókolsz neki. Azért van ez, mert őszintén csodálsz benne valamit, vagy azért, mert azt akarod, hogy kedveljen? Ezek közül csak az egyik tart vonzónak. Most pedig nézzük meg a 3 bókot, ami tényleg működik. Az első egyszerű, de hatásos. Van valami sötét a szemedben. Tetszik. Figyeld meg, hogy ez nem arról szól, hogyan néz ki a szó szokásos értelmében. Nem a sminkjére vagy a mosolyára gondolsz. A felszín alá látsz. Ez pszichológiai csábítás. Valami titokzatoshoz és mélyen rejlő dologhoz beszélsz benne, és ez váratlan. Megfordítja a szokásos hatalmi dinamikát. Ahelyett, hogy azon tűnődne, mit gondolsz a külsejéről, azon tűnődik, hogy mit látsz benne. Ez a kíváncsiság és a képzelet magját ülteti el, ez az, ami igazi vágyat ébreszt. Amikor ezt mondod, tartsd nyugodt és határozott hangon a hangod. Nézz a szemébe, majd tarts szünetet. Hagyd, hogy leüljön ezzel a titokzatossággal. Ne siess betölteni a csendet. Ez nem a hízelgésről szól, hanem a kapcsolatról. A második bók tovább visz. Veszélyesnek érzed magad. Ez nem figyelmeztetés, ez egy mágnes. A legtöbb nő a nyers, csábító energiáját társasági állarcok mögé rejti. De amikor ezt ítélkezés nélkül mondod, elizömöd az erejét, és engedélyt adsz neki, hogy teljesen önmaga legyen veled. Megmutatod neki, hogy nem félsz az intenzitásától, és ez ritka. Ez egy erőteljes pillanat, mert azt mondja neki, hogy látod a vad, megszelídítetlen részét, és tetszik neked. Ez ismét megfordítja a forgatókönyvet. Most ő az, aki megpróbál lenyűgözni téged. Úgy érzi, hogy látják és elfogadják olyannak, amilyen valójában. Az igazi férfiasság nem az irányításról szól, arról, hogy teret engedsz az energiájának anélkül, hogy az eljomná. Használd ezt a bókot, amikor játékos, ugrat vagy kihívást jelent neked. A tüzét lenyűgözésé változtatja. A harmadik bók finom, de mélyreható. Biztonságban érzed magad mellettem. Mondd úgy, mintha tény lenne, ne pedig kérdés. A legtöbb férfi túl erősen próbálja bebizonyítani,
hogy biztonságban van, de egy sztoikus férfi feltételezi, és könnyedén kivetíti. Ez a sor bizalmat épít anélkül, hogy magyarázkodni vagy meggyőzni kellene. Ez vezetőként pozícionál téged az interakcióban, és érzelmi biztonságot nyújt neki. A biztonság az, ami lehetővé teszi számára, hogy leengedje a pajzsát, hogy megadja magát, és egy nő csak egy olyan férfi előtt adja meg magát, akiben valóban megbízik, és akihez érzelmileg kötődik. Ez a bók azt mutatja, hogy megérted a köztetek lévő érzelmi áramlatot anélkül, hogy nagy ügyet csinálnál belőle. Csendes magabiztosság. Érzelmi vezetés. Szóval itt a tanulság. Hagyd abba a gyenge, általános bókokat, amelyek rászorulónak vagy kétségbeesettnek tüntetnek fel. Felejtsd el a kliséket. Ha azt akarod, hogy rád gondoljon, amikor egyedül van, hogy fantáziáljon a jelenlétedről, akkor nyugodt, megalapozott magabiztossággal beszélj. Mondj olyan dolgokat, amelyek azt mutatják, hogy mélyen látod őt, hogy nem félsz az erejétől, és hogy érzelmi biztonságot tud nyújtani. Ez a 3 bók nem csak sorok, hanem keretek. Egy értékes férfiként pozícionálnak, érzelmi erővel és sztoikus jelenléttel. Olyanként, akit nem tud figyelmen kívül hagyni. Ha fejleszteni szeretnéd a kommunikációdat, kezd itt. Beszélj úgy, mint egy férfi, aki ismeri az értékét, és tiszteletet parancsol magának anélkül, hogy üldözné. Ez a különbség a között, hogy elfelejtenek, és a között, hogy felejthetetlenek.